Warzone-ozni van amúgy nagyon kedvem. Kajak? Ki akarom próbálni, Nekem hogy nem milyen. fut el a gépem, bazd meg. Tényleg? Nem. Megvan Szar a faszomba. videókártyám, bazd meg. Ó, én mit mondjak? Neked jó? Mit jó? Hát majd kipróbálom. Ez ingyenes, nem? Ja, Aha, ingyenes. Csak nagyon sok giga. nem szarom le. Most már van netem, a fejem is. Multiple enemies B. Ó, nem... Csak nem tart 2 hétig. Ez egy hónapig. Spike Úristen, down Dávid, de B. jó vagy. 30 seconds left. Úristen! One enemy remaining. Úristen! Last player standing. Adom, tesó. Veled vagyok. Kurva anyátokat!